gondosan. Na Laci, ha ez berúgott haver, akkor nagyon nagy király vagy. Ez egészen biztos. Jó pár nyíregyházi szurkolót boldogát tennél. Miskolci. És kipattol! Nem hiszem el! Ember! Honnan? Honnan akarod berúgni? Imerásvili, foghatod öcsém a fejed? Hát ekkora helyzetet. Hát Imerásvili. A 85. perc. Jön a 10. szöglet. Ez most jó a hosszú oldalra. Golya, kibújik, ott lehet még. Gól! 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 Talán Fekete Ádám, ha jól láttam, de ebben már nem vagyok biztos. A sírból hozza vissza a Nyíregyháza a pontot. 2-2. A 10. nyíregyházi szöglet góllal ér véget, és szerintem Fekete Ádám volt az. A 86. percben, de nem vagyok benne biztos, még mindig, hogy ki a gólszerző. A hangos beszélő is Feketét mondja, úgyhogy talán megerősítettek, hogy Fekete Ádám első élvonalbeli gólja pontot érhet. Hihetetlen, 0-2-ről 2-2. Hihetetlen, és még nincsen vége. Lendületben van a Nyíregyháza. 4 perc van hátra a rendes játékidőből. Hát micsoda második félidőt látunk, és micsoda fordulatot, és előre elnézés mindenkitől, akinek azt mondtam, hogy 0-2-nél, hogy eldőlt ez a mérkőzés, hát nem dőlt el. Nem dőlt el, és azért szégyellem is magam, hogy azt kijelentettem, mert bizony Nyíregyháza visszajött a sírból. Na, gyerünk srácok, még van egy pár perc. Imerásvili, legyünk már tehetetlenek, kell még egy pont. Illetve egy gól és 2 pont, persze. Fekete Ádám, bravo. 2 saját nevelésű játékos rúgta a gólunkat. Ez se semmi. Miskolci László is Fekete Ádám. Ez se semmi. Miskolci a 3. Fekete ugye az elsőt rúgta ebbe a szezonban. Ramos. Stojkov, és micsoda hangulat, hát igen, ilyenek a szurkolók, ugye 0-2-nél még Fügybe kurva gyenge, most pedig Nyíregyháza, jó. 3 perc van hátra. Lakatos, szabadrúgást kér Szilasi. Hátrébb kell elvégezni. Éger. Négy perc alatt egyenlítettünk. Miskolci 1 gól, 1 gólpassz. Imerásvili. Meg lehet indulni. Fekete megindul. Imerásvili passzolt már oda haverok. Fekete nincsen, de le sem volt. Igen, le sem volt. Együttemmel hamarabb kellett volna tennie Imerásvilinek a labdát. Nikolov. Nikolov Balázs jön fel a támadással. És jön Lazareanu, lehúzza. Lakatos. Fekete. Tovább teszi még estében. Nagy harc van ott, Stojkov elől. Hát bizony azért nem semmi, még mindig ezzel a hatás alatt vagyok, hogy 0-2. Na megmondom a szurkolók. A Fügykoncertet felváltja a szurkolás, a buzdítás. Tököli les! Oldalhálóba rúgta mondjuk. A Milánnak beverte hasonló helyzetből, majdnem hasonlóból. Nekünk már csak az oldalháló jutott, mondjuk ennek most azért örülhetünk. Dosszó, Nikolovval nagy harcban. Nikolov szerintem rossz harcoló partnert választott, mert Dosszó rendkívül erős. Másfél perc van a rendes játékidőből hátra, Nyíregyháza Spartacus Paks 2-2. Ott most éppen nincsen senki, de nagyon rosszul oldja meg Pintér. Miskolci át tudja venni a labdát, Miskolci 2 ember közt. Pintér elhozza a labdát. Aztán dob a Nyíregyháza. Stojkov dobhat. Nem. Rúg a Paks. Rúgnak a paksiak. Hát itt a végén lehet, hogy botrányba fullad a meccs.
Jönnek a nézőtérről a vizes flakonok. Fél perc van hátra a rendes játékidőből. Perényi. Nem kell, ez túl hosszú. Csernyászki jön a kapujából és lehúzza Fekete elől. 3 perc a hosszabbítás. Eddig tart még tehát a mérkőzés. 3 percig. Böde. Perényi. Dosszó. Stojkov! Aj, de nagy mentés volt Szabótól. Sok butaságot csinált Szabó, és néha olykor-olykor hibázott. De most ez egy óriási mentés volt. Ha nem lép oda Szabó János, akkor Miskolci és Stojkov elmehetett volna. Lazareanu visszafejelik sajnos ezt a kirúgást. Meg kellene egy kicsit besülni a labdát, tartani kellene a srácok. Iverashvili. Stojkov. Rengeteget mozog a mai mérkőzésen is Ákos Stojkov. Stojkov. Szegény kap rendesen, bőven. Rángatják, aztán ő is használja a kezét. Szabadrúgás. Csernyászki fogja elvégezni. Mondom, hogy a Paksnak most már jó az a döntetlen. Pedig vezettek 2-0-ra is. 1 perc letelik közben a hosszabbításból. 2 perc van még hátra. Vajon lesz olyan fordulat, ami volt tavaly itt Nyíregyházán, vagy ami volt ősszel Pakson? Azaz, hogy a rendes játékidő után született a győztes gól. Ugye egyszer a Paks oldalán, egyszer nálunk. Iverashvili. Stojkov. Miskolci. Miskolci egysel. Miskolci. Dosszó. Dosszó fordul be. Dosszó. Szöglet. 11. A 11. szöglet. A 10. góllal ért véget. Jön a buzdítás. Óriási hangulat. De gondolom hallják önök is. Miskolci. Na nézzük. Golya! És kapufa! Kapufa! Hát de megint Iverashvili volt ott. 2 méterre. Nem ő. A felső léc. Jön a 12. szöglet. Miskolci. Jók ezek a szögletek most már. Nagyon jók ezek a szögletek, Golya! Ez is mellé ment. Pedig megint ott volt a fejes. 40 másodperc van hátra. 40 másodperc van hátra, és 2-2. Most már úgy gondolom, hogy belenyugodhatunk ebbe a döntetlenbe. Na megvan az a pont, nem lép meg a Paks tőlünk. 28 pont, továbbra is marad a 2 pontos különbség a két együttes közt, és maradtunk a 13-ak, tehát nem estünk vissza egy helyet. Ez azért fontos, de a 11 mérkőzés óta tartó győzelem nélküli időszak továbbra sem szakad meg, sajnos. És le is fújja Szilasi. Nyíregyháza Spartacus Paks 2-2, tehát a 26. fordulóban a Soproni ligában. Óriási mérkőzés volt, Tököli 2 góljával 2-0-ra még elhúzott a Paks, onnan sikerült kiegyenlíteni Miskolci és Fekete révén. Remélem, hogy élvezték ezt a találkozót, főleg a második játékrész fordulatos volt, izgalmas, sok gólt hozott, ahogy ígértik. Továbbra is tartsanak velünk. Én a kollégáim nevében köszönöm a figyelmüket, jó éjszakát mindenkinek, a viszontlátásra, a viszonthallásra.